hogy itt mennyire összefügg mondjuk a nyelven való gondolkodás, és mondjuk az őstörténet, vagy mondjuk a világteremtés története. Tehát az tudva levő, hogy a magyar őstörténetet minden krónikás hagyomány Noétól indítja. Ha fölírjuk, hogy Noé, hogy fogja kiolvasni? Nő, természetesen. Tehát ez azt jelenti, hogy adva van egy fogalmunk, amiből mi magunkat elindítjuk. Tehát a magyar őstörténet Noéból indít, bármilyen furcsán hangzik. Na most, a Noé névvel kapcsolatban van egy bárkának nevezett. Ilyenkor mindig a magánhangzókat kis betűvel írjuk, mert a mással hangzó rendszer a meghatározó. Na most, ha ezt Noéval kapcsolom, akkor persze ezt én hajónak értelmezem, és olyanként is ábrázolják. De ha nővel kapcsolatos és megmentő, tehát egy nehéz, helyzetben, életveszélyes helyzetben, ahol víz vesz körül. Ez itt már burokként jelenik meg. Ha én ennek az egésznek a működés rendjéről akarok valamit tudni, hát akkor meg kell néznem, hogy akkor a magyar őstörténet hogyan kezeli önmagát. Tehát a krónikás hagyomány az ugye ebből 3 vonulatot. Noénak ugye a továbbélés az 3 vonalon megy. Az egyik az a Hám, hát ezt KH-val szokták, de egyszerűbb így írni. Utána jön egy Sém, és itt pedig van egy Jáfet. Na most mindegyik után oda tehetjük, hogy Ita, mert ezt azonnal tovább ragozzák, tehát nem egy személyre, hanem az ő, leszármazottaiból adódó vonulat. Itt ugyanis nagyon lényeges, hogy ez a program, meg ez a program, meg ez a program, így egymás után, ahogy felsorolja a Genezis könyve, ez tulajdonképpen minden olyan programnak a szükségszerű, program felépítése, amelyik nagy dolgot akar a világban létrehozni. Tehát ilyenkor szoktuk ugye ezt a kimenőre, vagy ha tét is belefoglalom, akkor kimentőre. Tehát ez az, amivel kiadom az információt. Jó, de ha én kiadom az információt, az a legritkább esetben talál telibe. Akármit célzok meg vele. Tehát mi a második? Az a semmitő program. Tehát ami az elsőnek, a nem sikerültnek a visszatervezését jelenti. És mi a harmadik? Ez meg a javított. Na most ez már valóban azt jelenti, hogy ha én az emberiséget egy bizonyos állapotából egy magasabb szintre akarom emelni, akkor ennek ez a 3 fázisa van. Én el akarom indítani az életet, annak lesz egy olyan fejezete, ez volt az, ami a paradicsomi létet jelentette, ami a kimenő vagy kimentő. Tehát valamilyen helyzetből egy magasabb szintre emelő, tehát abból a helyzetből kimentő program. Igen ám, de amint ezt ugyanebből a Genezis könyvéből megtudjuk, ez nem volt sikeres. Honnan tudjuk? Hát mert a bűneset ez gyakorlatilag nullázta. Tehát újra kellett indítani. Mi volt az újraindítás? Ez a paradicsomon kívüli lét. Tehát egy teljes új indításra volt szükség, és ez a javított program. Jelenleg ennek a javított programnak vagyunk mi, hát a jó-rosszul működő továbbvivői. De ezt a hármasságot, ezt azért nagyon fontos nekünk tudni, mert különben nem értjük meg, hogy lehet az, hogy a krónikás hagyományunk csak vagy Kámtól származtat bennünket, vagy Jáfettől. Sémtől soha se. Tehát a magyarságnak nem a semmitő programban van szerepe, hanem a kimentőben, és ha az történetesen valamely oknál nem sikerül, akkor meg a javítottban. Akármelyikből indulunk tovább, mindenképp a saját őstörténetünket fogjuk kapni. Tehát ugye, ha Kám vonal, a Kámnak a fia Kus, Kusnak a fia Nimród, és már itt vagyunk az első magyar királynál. A Jáfetita vonalba pedig rögtön Magógnál fogunk tartani. Tehát mind a kettő jelen van a krónikás hagyományunknak, sőt a későiek, a mátyáskoriak, tehát ilyen, mint Túróci például, aki megőrzi a képes krónika szöveganyagát is, az már vitatkozik az előszóban, hogy melyik lehet az igaz. Tehát nem érzi, hogy mind a kettőben szerepe van a magyarságnak. Tehát itt nem arról van szó, hogy vagy az egyik igaz, vagy a másik, hanem a kezdeményezésnél is a szerepünk óriási, meg amikor már elrontotta a semmitő, akkor megint a megújításnál, tehát a javításnál is.
És nekünk egyen nem kell törődni, hála Istennek, a semmitéssel, azzal nem kell törődni.